ki a tutajomat, néha lazíthatnál. Anyád lazít szarás közben. Koák a nyílás. Én Billybe kakilok. Én már rongyosra szartam a lyukam. Nézd a mai adagom. Beteg fasz. Herbie az nem én, ő irányít. Jól megszáradt. Köcsög felnőtt hobbik. A szart lenyúlom, apu. Majd csak felnő a kakacsatához. Az konkrét geci. Dék vályog. Pelenka huszárok. Baszki, de unalmas. Nyű. Szoktad nézni Chriswell videóit? Anyát szokta nézni. Igen, ő is. Dék. Kriszvel, tudja? A tervem asztal volt, de széklet. Anyád az egy té. Megütlek. Ha engem nem aláz le senki. Kisfiam, gyere csak haza, nem vitted le a szemetet. De apu, hús, gyere. Okádnom kell, ha láttam a fejedet, az intelligencia néhol beneved. Megfogom a farkam, benyomom a szádba, a vérző tetemet, lefosom a kádba. Sarkmarsatot altatott a szét, annyira szép az élet. Nekem nélküle tarisztja fasz, a gátban voltam, addig marad, ami Hey Béla, tényleg vége örökre? Innyegás ide, hogy csak agyfaszt kapott megint Herbie kicsit. Hamír, Valami fogyatékos Chriswell miatt vagy ki. van foga? Valaki más végezze be a sorsot, ki még hisz benned,